Sziasztok! Én most meg szeretnék nektek mutatni egy átlagos sminket, ami pedig rózsaszín öltözékhez van tervezve. Először megmutatnám, hogy én milyen márkákat használok. Hogyha ti jobban szeretitek az alapozót, akkor használjátok az Elite Cosmetics-et, és így mutatom, tessék. Én nem szeretnék most vele nagyon macerázni, ezért inkább a L'Oréal-tól a Compact Power-t használom. És most bocsánat, a Lavelli-től ezt a rózsaszínes színt, majd pedig utána a Flash-t, és utána, hát igen, ez a szempillespirál, utána pedig én magamnak az Essence-től ezt a szemtúst. Majd utána pedig Cantertól ezt a rúzsfajtát, ami sajnos nincsen neki színszáma, ezért így mutatnám, ilyen kicsit rikítósabb rózsaszín. Szóval akkor kezdem az alapozó orral. Először itt a homlokomnál, majd a szemöldökön fölött, majd itt lenne az orromnál, és levezetem ide a szememhez. Majd a másik oldalt. Utána pedig itt az orromat. Rendben. Utána pedig itt a szemhéjamat, ugyanis nekem sajnos nincsen szemhéjpúderem. Rendben. Utána jöhet az arcpírnál. Majd a szájnál, majd megint a másik arcpírnál. Arra kell nagyon figyelni, hogy itt ne legyen csíkos alul. Rendben, ezzel már is végeztünk. Utána már is a Lavelli-től, ugye ezt a rózsaszínesebb színet, ből fogom használni ezt a világos rózsaszínt. A világos rózsaszínt ide alulra kenem. Ebből a halvány színből, hogyha szép élénket szeretnétek, akkor tegyetek 3 réteget. Aki pedig nem szeretné, vagy nem szereti a nagyon élénk sminket, az pedig csak egyszer vagy 2-ször. Majd utána, hogyha megvolt a 3 réteg, akkor jöhet a másik szem. Szóval ebből a színből csinálunk 6 réteget a 2 szemünkre. Mind az utcsó, és kész. Szóval megmutatom az egyik szememnél, ennek így kell kinéznie. Eddig ennek így kell kinéznie. Jó, és így söpörjétek le róla a felesleges festéket a kezeteken. Jó, most a Lavelli-től ezt a sötétebb rózsaszín színt használjuk, és azt pedig a szemünknek a külső részére. Nem baj, hogyha kimegyünk a vonalból, azt majd a végén letöröljük. Én ezt 5 rétegben kenem át, mivel ez eléggé halvány rózsaszín.
Hát most úgy látom, elég volt 3 vagy 4, nem számoltam. Nos, ennek most így kell kinéznie. Rendben. Ugye láttátok, hogy éles a vonal a 2 szín között, és most ugyanezzel a színnel a másik szemeteket. Na, majd te is részletesen mondd el. Hallottam. Szerintem elég ennek csak 3 réteg. De csak akkor, hogyha sikerül feltölteni. Rendben. Hát én egy picit belementem a világosabb színbe, ezért egy kicsit ezt is itt kijebb húzom. Nos, most félretesszük az ecsetet. Most ezt az ezüstös színt, ami itt van, ezzel fogjuk fényesíteni a szemet. Másrészt egy kis egy kis csillogást adunk neki, és eltüntetjük onnan a mély csíkot. Rendben. Rákenjük így az ujjunkra. Majd nem elkenjük, hanem ide pötyögtetünk így a kezünkkel. Elég ebből csak egy réteg, mivel úgy már nagyon rikító lesz. Jó. Most pedig ugyanúgy a kezünkkel megfogjuk, és így nagyon-nagyon finoman hozzányúlunk, és elkenjük. Rendben. Most jöhet a második szem. De kizárólag csak középen. Rendben. Hogyha ez most már megvolt, akkor így kell kinéznie. Okés. Most pedig jöjjön az Essence-től ez a szemhétus, ami nagyon-nagyon-nagyon sokat szenvedtem vele, hogy megtanuljam. Hát elnézést, ha most se fog sikerülni, remélem ti ügyesebbek lesztek. És az a lényeg, hogy csak is kizárólag, hogyha vastagabbat szeretnél, akkor nyugodtan vastagítsd meg. De én ehhez a sminkhez azt ajánlom, hogy csak a szempillatövedhez rakjál. Még egy picit. Egy pillanat. Rendben, ez már is készen van. De én még azért egy picikét erősítek rajta, hiszen halvány a színe. Rendben, most pedig itt a szemünk alatt. Én nem húzom meg teljesen, mert ez nekem nem áll jól. Nem tudom. Mama vette. Jó. Ez tehát készen van. Akkor hát jöjjön a második szemünk. Egy pillanat. Rendben, szóval jöhet a második szem. Hát nekem eléggé ki van már száradva a szemhétusom. Eltűnt a másik, azt kerestem az előbb.
Hát már nem is fog. Fú, hát bocsi, egy kis technikai hiba, mert kiszáradt a tusom, ezért megpróbálom egy másik szemceruzával. Rendben. Ez így eddig jó. Most következzen a Flash-től a szempilles virág. Először itt kívül kihúzzuk, majd belül, utána picit megdörzsöljük, és így kirántjuk. De viszont a másik szememen megmutatom, hogy ha anyukátok nektek régen kiskorotokban megmutatta, hogy hogy kell kifesteni a szempillátokat, akkor nyugodtan azt is használhatjátok. Szóval először ugye ide rakjátok és sokat pislogtok. Ennyi, de nekem ez nem szokott annyira beválni, mint hogyha rendesen szépen kifestem. Rendben, ez készen van. Szóval a szemünk gyakorlatilag most már készen kell, hogy legyen. Így néz ki közelről. Majd utána jön a titokzatos rúzs, amit szépen a szátokra raktok. Szerintem nagyon szép színe van. Hát ez sikerült. Rendben, és még az leges-leges legutolsó lépés, hogy ha nem annyira jön be nektek a matt rúzs, akkor nyugodtan rakhattok még rá egy kis szájfényt. Na, hát nekem ennyi volt a videóm. Sziasztok!